Elkezdődött Budapesten az 52. Nemzetközi Eukarisztikus Kongresszus. A katolikus világeseményre, amelynek fő célja az oltári szentség megismerésének és tiszteletének elmélyítése, 5 kontinens mintegy 40 országából érkeznek előadók. A megnyitó ünnepséget a hívőkkel megtelt hősök terén tartották, az azt követő szent misén pedig több mint 1000 gyermek volt első áldozó. A következő egy hétben 1200 millió katolikus figyel a budapesti rendezvényre. A záró szent misét jövő vasárnap Ferenc pápa tartja. Biztonsági átvizsgálás után léphettek csak a hősök terére az Eukarisztikus Kongresszus nyitó ünnepségének résztvevői. Így az a több mint 1000 az ország minden részéről és a határon túlról érkezett gyerek is, akik alapos felkészülés után a nyitó szentmisén lettek első áldozók, azaz először vették magukhoz az oltári szentséget. A nagykovácsi általános iskolába járok, Gábor atya a pap, és ő tartott nekünk hetente hittan órát Jucka nénivel. Így készültünk a hittanra. 2 évig kellett járni templomba és katekézisre. A vendégek között ott volt a 92 éves Farkas Attila atya is, aki 83 éve, 9 évesen részt vett az első budapesti eukarisztikus kongresszuson is. Ez ma visszatekintve egy gyönyörű nagy híd, amely összeköt engem egyrészt gyerekkorommal, másrészt pedig azzal a nagy ünneppel, amely mindig megújul. Kezdődik valahol, a gyermekkorban, befejeződik időskorban, hogy az újabb nemzedékek is megtalálják helyüket az Úr Jézusnak a szívében. A kongresszus látványos megnyitó ünnepségén csaknem 300 néptáncos és hagyományőrző művész lépett fel. A Magyarország Mária Országa című alkotás a Kárpát-medence magyarságát és keresztény hagyományait mutatta be. A műsorban a különböző tájegységek lakói a rájuk jellemző sajátos viseletükben jelentek meg. Az ünnepségen ott volt Áder János köztársasági elnök is. Az ezt követő nyitószentmisén Erdő Péter bíboros azt mondta, az eukarisztia a forrás, amelyből a keresztények élete és küldetése táplálkozik. Adja Isten, hogy ezekben a napokban különösen is átérezzük, hogy Krisztus velünk van az eukarisztiában. Nem hagyja magára az egyházat, a népeket, az emberiséget. Minden erőnk és reményünk belőle fakad. Eminence beatitudini. Angelo Bagnasco bíboros, az Európai Püspöki Konferenciák Tanácsának elnöke pedig arról beszélt, az egyházban tagjainak minden gyengesége és bűne ellenére ott ragyog Krisztus világossága. Az eukarisztikus kongresszuson a következő egy hétben egyebek mellett előadások, szentmisék, szentségimádások, körmenet és számos más lelki és kulturális program is lesz. A világesemény célja az oltári szentség megismerésének és tiszteletének elmélyítése. Az eukarisztikus kongresszus záró miséje jövő vasárnap délelőtt lesz itt a Hősök terén, amelyet Ferenc pápa mutat be. Külön megtiszteltetés, hogy a katolikus egyházfő személyesen is ellátogat Budapestre, ugyanis a pápák általában csak küldött, úgynevezett legátus útján képviseltetik magukat az eukarisztikus kongresszusokon, és csak videóüzenetet küldenek a résztvevőknek. Legutóbb 21 éve, 2000-ben vett részt az akkori pápa II. János Pál eukarisztikus kongresszuson. A híradót Csilaher Tamás tudósította.